Kádár Péter Pál, te és én. Te és én jól ismerjük egymást. Már évek óta. De elváltak útjaink, és mindketten éltük saját életünket. Egyszer mégis találkoztunk egy véletlennek köszönhetően. Először azt se tudtuk ki a másik, de a hangodból felismertelek, mikor az utcán havaroddal beszéltetek. Köszöntem, és csak ezt mondtam. Megváltoztál ennyi év után. Te is felismertél, és te is ezt mondtad. És utunkon mentünk tovább. Ami benned megvan, az bennem nincs. De egy valami van bennem, ami benned nincs. Benned megvan az életerő, hogy teljesítsd a vágyai célját, hogy éltessen tovább. Benned tűz van. Akkora, hogy egy egész erdő kiégetne. A tűz az életerő szimbóluma. Bennem nincs. Csak egy halovány láng, ami kialszik, mert nekem nem fontos úgy az élet, mint neked. Egyszer úgy is elmegyek kínok közti életemből. Benned megvan az akarat, mi annyira nagy, hogy foggal és körömmel harcolsz azért, amit el akarsz élni. Bennem nincs meg az a cél, melyért küzdenék. Mert nincs mivel, nincs akaratom azért. Benned megvan a bátorság, hogy kiáll magadért. Hogy legyőzd a félelmet, meg azt, aki okozza. Bennem nincs bátorság. Félek mindentől és mindenkitől. Leginkább attól, mit hoz a holnap. De a haláltól nem félek. Úgy vagyok vele, jöhet bármi. Mert bennem megvan, ami benned nincs. A magány. A szomorúság. A törődtség. A kínok sorozata, míg véget ér ez a néhány év. Te a parton vársz, én a mély vízben a pirannyák között. Te úszol, nekem a vízben testem boncolják, lelkemet akarva. Testem kegyetlen szavaktól szakad szét. A pirannyák álcázva ingerült támadásba kezdenek, mint felszínen a nekem ártó emberek. Láttalak a víz felszínen úszni, és kezdtem reménykedni. Jössz megmenteni! Rám se hederítettél. Nevet kiáltottam, de te nem hallottad kínok közt üvöltve levegőért kapkodó hangomat. Zihálva vártam rád. De nem jöttél. Észre sem vettél. A pirannyák nem adták fel. Lelkem ketté szakítva támadták testemet. Ingerrel fűszerezett, kegyetlen támadásokkal bombázva, vérrel színezve a tengert. És csak akkor eszméltél rá, hogy vártál rám, mikor a víz vörösre színeződött naplementében, és rájöttél, elkéstél, hogy már nem lehetek melletted többé. A maszk, amit te nem láthatsz és nem is látsz, eltakarja valódi énem. Azért viselem, ne lásd bennem a halálvágyat, a szomorúságot, a törődtséget, a keseredettséget,
éle gyűlölet kínját, amit átélek, ez rejti el. Csak azt mutatja, amit te látni akarsz. Boldog énemet, aki már elveszett és meghalt bennem. Én sose voltam boldog. Nem is leszek. A depressziós emberek nem boldog. Ha annak látszanak, akkor is szenvednek. Minél nagyobb a fájdalom, annál nagyobb a mosolyunk, mert ezt a maszkot hordjuk. Ez rendeltetett. Belül csak sötétség vagyok és negatív érzelem, amit rejtek előled. Előletek. A maszk neve I am fine. Csak azért hordom, hogy ne aggódjatok érte. Elmegyek. Kérlek, ne állíts meg. Csak el akarok tűnni ebből a nyomorúságos világból. Eltűnni örökre. Tudom. Nem vagyok fontos ember, és nem is leszek soha az. Én már feladtam, és kiállok emellett. Csak a kaszás segíthet rajta. Elmegyek vele a halálba, és csak annyit mondok nektek. Viszlát egy élet. És a tanulság. Ne hagyd, te ember, a társadat elmenni. Segíts neki visszatérni a jobb útra. Ne hagyd, hogy vele is megtörténjen. Légy az az ember, aki tud másokon segíteni. Ne hagyd őt hátra. Hozd ki a mély vízből, hogy ne az legyen a nap, mikor utoljára láttad őt.